Kiadós hóviharra ébredt Dunaújváros a nemzeti ünnep reggelén. A 6-8 centi friss hó mellett 80-90 km/órás széllökések emlékeztettek, a tavaszra még egy kicsit várni kell. A fagypont közeli hőmérséklet jégpáncéllá változtatta az utakat, miközben veszélyes jégcsapokat hizlalt az ereszek alá. Az utak éjszaka járhatatlanok voltak, a várost volánjáratokkal nem lehetett elérni, a tömegközlekedési eszközök országszerte csak óriási késésekkel tudtak célba érni. Dél környékén csillapodott a vihar, a hókodrok tették dolgukat, megindult a közösségi közlekedés. A viharos szél otthon tartotta az embereket, elmaradtak az ünnepi megemlékezések, az utcákon alig volt élet, a közterületek szinte teljesen kiürültek, ami érthető, hiszen hőérzetünk jóval a tényleges hőmérsékleti érték alatti benyomást keltette. A rideg időjárás ellenére nem állt meg az élet, az elszánt városlakók ugyanúgy kaphatóak egy kis kutyasétáltatásra, mint akár néhány körszánkózásra. Hiába rontotta el szabad napunkat a tél búcsúja, holnap reggel egészen biztosan friss levegőt szippanthatunk végre, ha kimegyünk az utcára.